Sziasztok srácok! A mai videóban reagálni fogok az egyik tesók videóra. Még szerintem újra, ami most kijött, vagy nem tudom. Szerintem erre. Sziasztok tesók, a mai videóban luxusautóval, illetve retro autóval fogunk menni 500 darab kilométert. Hol a? Én nem hiszem. Hova kerültünk, Balázs? Nem, de most itt kéne menni. Kicsit szerintem eltévedtünk, Balázs. Tegyük gyorsan! Ez a trianoni? Aha, gyorsan megcsináljuk előttük. Eltévedtünk ismét. Nem értem, hogy mit csinált. Mi ez? Ez hogy csinálni? Swap my hands up and play my song, the butterfly fly away. Srácok, úgy néz ki, hogy lerobbantunk, nem fogunk tudni tovább menni. Mit sikítozol? Sikítozol, mint egy kislány. Remélem. Kamera, hogy eltűntek meg egyben. A mai napon nagyon nagy utat fogunk megtenni. Két kis elkényeztetett gyerek megy a Luxival, ők mennek a BMW-vel, én pedig Enyusszal, aki a kamera mögött áll, a jó öreg Szuszkával fogunk megérkezni a célpontunkhoz. De jó, hogy jöjjön velem. Eléggé kíváncsi vagyok, hogy mit fog kibírni ez az autó, ugyanis nem mai darab. Egy pedálos hajtásra fog. Amúgy annyit tudni kell, hogy én ezt már láttam, csak most gondoltam, hogy csinálok egy ilyen videót, hogy így megnézem és reagálok rá, mert nagyon szeretem tényleg. Annyira szeretem a tesókat, hogy egy videót akár 8-szor is megnéznék egy nap, szóval, ja. Még az is ki fog rajtam. Én is egy pedálos módszerrel fogom menni, csak a gáznyomom! Nincsen benne légkondi, alig nyílnak az ajtajai. Bocsáss meg, kicsit két meg van viselve. De hát Suzuki sosem kop el. Öregnek az öreget, ugye veled? Papitó? Persze, papikám. Persze. Sejtettétek, hogy nem automata az autó. Van 3 pedál, lehet választani. Te mielőtt nagyon-nagyon elhinnéd, hogy itt mindent lehet, de vannak szabályok. Tudod mi a szabály? Egy az, hogy 500 km kell menni. A második szabály az, hogy Nincs autópálya! csak főúton és mellékutakon lehet menni. És a nyertesnek pedig 100 000 forint jóváírás kerül a Revolut számlájára! És természetesen a sebességkorlátot minden helyen be kell tartani, ugyanis lehet, hogy előnyben lenne a másik, hogyha ez nem történne meg, de amúgy is mi törvénytisztelő polgárok vagyunk alapból. Készen állunk, legalábbis én biztosan. Balázsnak nem is kell készen állnia, hogy egy egyszerű dolga lesz. A kihívás az rajtam van. Kalandra fel! Hú, gyerekek! Megindulunk éppen. Biztos, hogy jövő, de... Annyira nagyon szeretem, szóval hogy Balázsra nem mindig ugyan tudok nevetni egyszerűen, nem tudom. Nagyon szeretem őket. Nem kell becsatolni, Enyusz, jó? Mert szeretném, hogyha bebudna a fejed a szélvédőbe, jó? Hogy tényleg csatolnál be magad. Gyerekek, rendkívül jó idő van. Indulhatunk. Na, srácok, kormány egyébként kicsit alkar, durrasztó, de mindegy hosszú távú úton egyenesen kell menni, ugye legfőképpen, ugye nem lesz annyira megerőltetve legalább. Fú, de repesz neki! Azt a kurva! Igazából tök mindegy, ha így nyomom a gáz, vagy így. Enyusz, te hogy fogod bírni ezt az utat szerinted? Hát úgy, hogy már olyan vizes a háton, pedig jöttünk 200 métert, leviszi a fejemet a szél, de úgy jó lesz. Természetes légkondicionáló, ugye be van nyomva. Jó, az így, vagy kapcsoljam erősebbre egy kicsit. Hát lehet kéne, ma még így is halláskárosodást kapok. Erősebbre kapcsolom. Jobb is még? Már is jobb. Pedig kocsinak mögöttünk. Jól látom, akkor ugye? Igen. Na, igazából fogalmam sincs, hogy merre kell menni. Fülembe. De mindegy, figyelj, még 50-nel megyünk, 90-es a határ, figyelj, most 90-ig figyelj. Azt a rohadt. Szép, mi? Nagyon. Akkor nem tudod, hogy merre kell menni? amúgy? Fogalmam sincsen. Hát, Fogalmam nincs is beírva semmi, csak megyünk a semmibe. Mindjárt megállunk, majd várjál. Bízok magamban, nagyon durván. Ne felejtsük el azért, hogy 3 darab feladatot még teljesíteni kell a mai nap. Az első az, hogy... meg kell várnom téged. Még egyszer? Második az, hogy ellopom a sínes szemüvegét. Nem. Szóval 3 feladatot kell teljesíteni. Az első az, hogy fotózkodni kell egy híres szobornál. A második, egy nézővel kell találkoznunk, akit elviszünk majd egy körre a kocsival. És a harmadik az, hogy lokális ételt kell fogyasztanunk. Tehát, hogyha Pécset vagyunk, akkor pecsenyét kell enni. Hogyha Kecskeméten vagyunk, akkor kecskét. Érted, hogy ez kemény, nem? Így kéne. Nem hiszem, hogy emiatt lett elnevezve ez a Kecskemét, hogy Kecskét kell enni. Valószínűleg nem. De azt se felejtsük el, hogy a mai videó támogatója a Revolut. Regisztrálja a Revolutra 8500 forint üdvözlő bónuszért ezen a QR kódon keresztül. Ez igazából Egyszerű, hogy még reklám. Balázs tudta azt tegnap esti girosz árával másodpercek. Fesztivál jegyedre. Ez az ajánlat hamarosan. Ez reklám? Aztán meg csak direkt lelassítok azért, nekik, hagyd menjenek előre, jó? Hagyj érezzék magukat egy kicsit vagánynak. Nem szabad alábecsülni, tudjátok, a retro kocsis sem. Nézd meg mit csinál. Hát és még teszteli a féket is. Lehet most próbálják ezt az egypedálos dolgot.
Srácok, előnyben vagyunk. Közben beértünk az első településre, mint látjátok, állunk egy helyben. Így kedd reggel 10-kor. Felhívom Kamillát, hogy megtudjam, hogy mit csinálnak. Mi a helyzet? Oda át? Nem sok mindent csillözgetünk, énekelgetünk itt Balázsral. Tényleg? Jól látom, hogy egy kocsi választ el minket? Igen. Pontosan. Mögöttetek kettővel pedig egy vadállat fehér Lamborghini, egy Suzuki Swift kasznival. Csak annyit mondok, hogy ne repüljetek meg, hogyha rendőrök fognak rátok vadászni, mert már feljelentést tettem a kocsira. Ja, aha, lopást jelentettél be? Igazából veled van gyerek egyedül, szóval Balikám, ezzel én vigyáznék. Milyen ott az idő? Igazából ennyire vártuk a nyarat, elérkezett. Most miért meneküljek előle? Ezt vártam. Itt már feljebb kellett venni a fűtés, mert Fagyáspont van itt. fagyáspont van, hát majd megfagyunk, már vacogunk. Figyeljetek már, itt van egy barkácsbolt, nem messze. Vegyünk nektek kesztyűt esetleg, hogy ne fagyjon szét a kezetek? Léci. Kapnátok be! Balázs, annyit mondok, hogy itt olyan idő van, hogy a hátam olyan vizes, hogy annyi vizet lehetne kicsavarni belőle, mint egy megye egyes foci csapat összes játékosának a mezéből. Hallod, itt meg a vizeink, meg minden, szerintem, hogy 3 fokosak. Adna meg ez a gyerek, el kell kapni. Győzzön a Jobbik, Benci vagyok, sziasztok, hello, puszi. Jó utat kívánok Balázséknak ide is. Nagyon-nagyon jó az út eddig, nagyon-nagyon jó, az előbb eltévedtünk Balikával, szedd össze magad. Könnyen beszélsz. 6 órás út van előttünk, az első fél órájában eltévedtünk. Fel vagyok háborodva, hogy ennyit nem tudok megcsinálni kajakra, hogy az úton menni. Még nem kell megerőltetni magam, hogy a kocsit a lábbal hajtom, meg tolom, meg ilyenek. Nem baj, nem soká megérkezünk. Hát igen, az első megálló az 1 óra múlva, de soha nem lesz még. Meg még ilyen szobrokat kell fotózni, meg tököm, tudjátok, hogy hülyék vagytok ti teljesen. Már Ceglédnél. Hát egyébként ugyanezt szoktam mondani, szóval, hogy ugye minden utazásnál még 1 és fél óra az a nyugtatgat a tesó, meg mindenki, hogy hát hamarosan ott leszünk, meg mindig mondom, hogy ja, még 1 óra. Közben Enyusz megtalált egy Bede városrészt, és most keresünk egy Bede-szerű táblát, csak hogy lőjek egy fotót, értitek, hogyha már itt vagyunk. Már amúgy kicsit fejlettebbnek kéne lenni a városrészemnek. Kevés a kocsma így hirtelen. Ugye fogok fáradni ennek az útnak a végére, amúgy érzem, mert az a hő az leszív rendesen. Bede várostáblát nem láttuk, mert ugye ez csak városrész, mindkét előtt, úgyhogy kerestünk egy olyat, ami Bede utca. Na, srácok, hát itt vagyunk. Bede utca, lövünk is itt egy gyors képet, csak hogy ha már itt voltunk. Ide fogok költözni, írjátok meg kommentbe, hogyha ti is szeretnétek ezt, oké? Megyünk tovább. Hol a... Én nem hiszem. Hova kerültünk, Balázs? Annyira nem nekünk való, ez most már elkönyveltem magam, tényleg a lerombolt házak, tehát hogy ez nem az az út, ahol menni kéne szerintem nekünk egyáltalán. De nézd meg, hát alig áll a ház, mindjárt összedől. Bennem is összedőlt egy világ, az biztos. Szántóföldön vagyunk. Szerintem nem erre kell jönni. Valószínűleg, hogy nem. Jó, másodjára tévedünk el. Ez már a második. Hozzá csak egyet el. Gyere! Kamilla, ezek nem akarnak szerintem. Nyugi van. Nyugi. Ez a kajakra megcsípük a seggem. Azért már jó sokat haladtunk, 150 kilométert már azért mentünk. Csemő zöld halom. Csemő zöld halmon vagyunk, gyerekek. Ennyi is volt. Későttünk. Amúgy ki lakik Csemőzöldhalmon, vagy mi? Mert az akkora nagy izé lenne. És itt bejönnének, mondjuk már voltak Győrben is, de pont akkor nem voltam itthon, úgyhogy pehemre. De most komolyan ki lakik ott? És ezt a nézőimtől kérdezem, akik csak azért lettek, mert ugye vannak a tesók is. Szóval igazából az egészet a tesóknak köszönhetem. Szépen ennyi volt ez az egész. Mi történt itt hirtelen? Mindegy, 20 perc és ott vagyunk az első megállónál. Valék elvesztek szerintem. Nem emlékszem rá, hogy lehagytuk volna őket, szóval valószínűleg ők már kicsit előrébb tartanak. Elérkeztünk az első. Sosem hallottam még Lajos Mizséről. Azért nem. Szóval ez egy új volt nekem, amikor én megnéztem ezt a videót. Részünkre. Csak sikerül összeosztuk. Jó nagy feladat volt számunkra. Szoró. Még a felénél sem vagyunk a dolog, de lassan el kéne kezdeni a feladatokat amúgy. Lajos Mizsé, hát ezt azért már hosszú utat megtettünk, tehát tényleg azért már a katonák megszenvedve, egy kicsit kiszáradva. Gurulgatunk benne a városba, a szám.
és ezt képzeljétek el 6 órán keresztül. Most Csendkirályt fogunk játszani, és a nyeremény az lesz, hogy kapsz majd egy nyalókát, jó? Na jó, köszönöm szépen. Pedig meg kéne. Eddig bírtad. Ott van egy Suzuki, az ott Ott van egy Suzuki? Nyuszi. El lesz kapva a szájuk. Ott van, pont. Az igen! Jöttek a templomba meggyónni a bűnöket. Bocsi, srácok, csak meg kellett állítanom a pillanatra. Tényleg. Na menjünk, itt az első szobor. Pontosabban az egyetlen szobor, ahol fotózkodni kell. Mi van, ti kötök? Menjünk gyorsan! Ez a Trianoni? Aha, gyorsan megcsinálják előttük. Mit csinálnak ezek A templomba mentek amúgy, szerintem csak meg akarták nézni. Legnagyobb. Innen indulunk szerintem tovább amúgy, mert nem is fogunk megállni. Akkor szórakoztassál már. Eddig azt mondod, hogy Csenkirályozunk. Nem kell mindenre hallgatni, amit mondod. Mondj egy viccet. Két hű beszélgetsz. Ez lenne az? Na, mindegy. Ez egy szobor, és kész. Gyerünk, Enyusz. Meghatóra sikerült? Hát nézd meg, szerintem igen. Megkönnyeztem egy kicsit. Igen. Ród le te is a tiszteletedet szerintem egy kicsit. Ez eléggé tiszteletteljes volt? Igen. Mindenkiért, aki megküzdötte hazáért, egy másodperc néma csend. Jó, mehetünk. Balázsék mit csináltak amúgy itt most? Hogy kerültek ide? Lesz irgum-burgum. Haladunk tovább, és útközben lesz majd egy kajáda, ahol meg fogunk állni. Amúgy is már kb. Ebédidő van, mint halljátok, ugye? Megyünk halózni. Hova megyünk? Jó, most tényleg eltévedtem. Pánikban vagyok, el sem várjál. Balázs, hova megyünk már megint? Itt lakik a déd nagyanyám, megnézzük, nem tudom. Ez a sorompó, hát ez mekkora. Körülnézek, hogy nem jönne volna, de szerintem nem fog jönni. Viszontlátásra, Lajos, Köszönjük szépen. A bedélyekre ráijesztettünk. És most már tudjuk, hogy mi vagyunk előnyben. Na, mehetünk megint egy jelentéktelen úton, ahol senki nincsen. Fenekem egy kicsit, úgy érzem, hogy mintha kicsit izzadt lenne. Akkor azt éreztem, ami után indult. Igen, be van pálva a picsám, ezt akartam mondani. Ojjjjjjj. Rájöttem egy dologra, miért lehetünk előnyben. Ugyanis Balázsék elektromos autóval vannak, és ezért az nem úgy van, hogy 2 perc alatt feltölti és majd utána indul. Nem, szépen meg kell várnia legalább egy órát, mire feltölt, még a gyors töltőn is. Úgyhogy ez az egy előnyünk van, és ezt mindenféleképpen ki kell használni. Nem tudom, hogy mikor fognak megállni tölteni, mert már megint megelőzött, szóval valószínűleg nem fogom látni a segít se az autónak. Puha, egy kicsit szerintem eltévedtünk, Balázs, elaludtál. De várja, nekünk most itt kéne menni. Hát, nem is tudom. Tehát nézd már, rendesen szénakazal van. Erre kell menni, biztos? Hát, én ezt nem hiszem, basszus. Szerintem nem. Hogy tévedtünk el egy földútra, vagy egy izére útra, várja már. De meg se tudok fordulni. De emberek általában ide szerintem WC-zni szoktak megállni. Hát valószínűleg. Hát én nem megyek be, de haragudj meg. Lehet, hogy nem a akászfa meg a család mellett kell menni szerintem, úgyhogy valószínűleg most visszafordulunk. Kösz Kamilla az irányítást. Ja, nézek valamit. Merek. Kamilla, hagyjad csak, mindjárt majd intézem. Annyira jó ez az út, gyerekek. Jól érezzük magunkat Balázsral, teljesen pont tudjuk, hogy merre kell menni. Hát hallod, ezt... 2 észlényt összeültették egy kocsiba. Hallod, szállj már ki, irányítsd már, légy szíves, hogy kell menni. Keresztbe áll. Jönnek, Kamilla, csinál, légy szíves. Egyáltalán nem. Na srácok, 173. Ja. Hogy ez miért helyszínen kell, hogy megáll. Meg 3-2-1-es visszaszámláson vagy meg, hogy dög le. Egy jó feljutat csinálok, ezt itt mennek el Ott várjad. fognak elvenni. Mi történik? Nem hallottam! Nagyon nyomják a szuszkát. Húzzunk a... Ez a skálám, szerintem egy... Nem tudom. Ja, ezt tényleg tudja. Rossz van. Amúgy ti... Áj, Isten, mi a szar? Amúgy ti... már ettetek takót, mert én még szerintem soha. És utána robogunk tovább, nem tudom, mindannyiunkat, mert kitalálhatunk. Hogy mit csinál? Vezetni kell. Ennyi elég. Nem értem. Most ezt nézzétek. Rendes ideges. Úristen, idegeskedik a gyerek, és közben csak egyenes úton kellett volna. Itt be akartunk nézni. Egyenes úton kellett. És nekem meg csak ment. Bírunk eljutni A-ból B. Ez nem most így. De egy fix, hogyha a Balaton meglátom, van egy szobor, amit meg kéne nézni. 6 kilométer, szóval a felénél tartunk, viszont... Írtad be csak? Igen. És a szám, az már fix, hogy Kamilla asszisztensként nem fog dolgozni. Pedig annyira belejöttem a szövegbe. Igen. Az már. Miket? Mi ez dulatánc? Ilyen dunatán. Everybody Jesus. Oh, Ez most jól esett. Egy jó. A traktor is eljön itt. Arra... Eső esni
és eléggé tudjátok, hogy én vagyok a veszélyelhárító. Lángos. Van egy lángos. Már megérte lejönni Siófokra. Hiszen meghaladt kezembe. Na, ezt kellett a nap végére. Még hol lesz megenni. Ezt a nézős, forrozgatós dolgot, ezt most el kell toljam. Jó, de most kiírva. Ways to pay. Ja, nem mondjam, megdörögnek az égben. De itt vagyunk. Mindenféle üzenetet egyébként. Például megkezdték ilyen kékesre ezt a alap. Csak hogy az elsők lehessünk. Jó van, én a srác az, aki forroz, mivel le is zárhatom. Nem látok senkit. Nem lát senkit? Akkor lehetünk éppen olyan videót, megnézzünk, hogy mit tud ez a gép. Így nagyon érdekes dolgokat írtak, olyanokat írtak, hogy van pia, meg hogy mennyibe kerül a fuvar, meg ilyeneket, de most jó, 15 000, de mi van akkor? Én elfelejtettem, Bedének írtam, csak de közben... Ott vannak! Mi a helyzet? Sziasztok! Megyünk egy kört? Gyere! Voltatok a vízbe? Tényleg? Azt hittem, hogy voltatok. Hát de most ez nem kifogás, hát most attól lehet, nem? Mit lehet itt csinálni? Azon kívül berúgni. Igen. Én szerintem itt még józanul nem voltam. Szerettek itt lenni amúgy? Szoktatok többször járni? Földelni? Hát én egyszer voltam a vízban, megcsípte a lábamat, aztán nem tudom, hogy valami medúza, vagy nem tudom, hogy cápa. Neki is írtatok? Na hát akkor én vagyok a kedvenc most már, igaz? Köszönöm szépen. Albert eláshatja magát. Én még valami csávó szed fel, hát nem tudtam, hogy ilyen hajlamai vannak sajnos. De hát most már tudjuk ezt is. Mentünk egy kört, és könnyes búcsút veszünk egymástól. Legközelebb is számítunk rátok. Szia. Sziasztok lányok! Sziasztok, puszika! Sziasztok! De cukik voltak. Köszönöm. Nagyon jók leszünk. Thank you. Nagy baj nem lehet. Jöttem fel a baj. Köszönöm, hol a többet. Úgyhogy most haladunk tovább, mert hogy valószínűleg eléggé előnyben vagy. Nem fogunk látszani, Benci vagy oda, hallgatunk téged. Mi a probléma? Ennyi volt. Nem megy tovább, check engine-t mutatja végig, pirosan, én meg nem tudom, hogy mit csináljak. Úgyhogy szerintem ezt megnyertétek. Ez eddig nem volt amúgy egyértelmű? Hát de, csak most már így el is van könyvelve. Próbálok valami autómentőt hívni, vagy nem tudom. Ó, Benci, sajnálunk, bocsi, szia! Menjünk tovább, nehogy beérjenek. Jó, hát akkor, Kamilla, akkor én nem nagyon taposok bele ebbe, amúgy szerintem akkor ez egyértelmű vált. Nem tudjuk mi hazavontatni? Hát tényleg. Hogy? Egyik kocsi itt van, én is Igen. közötte fogom a kezemmel, a másikat meg lábommal, és akkor úgy húzzuk, hogy jó lesz. Szeretem, hogy ilyen jó fantáziád van. De hol vannak? Kérdezz már meg tőle, hogy... De figyelj Szóval már, hol vagytok? Oda kéne akkor mennünk, hogyha most elizéltetek, akadtatok. Hagyjátok, menjetek csak, már úton van a segítség, most már felesleges jönnötök. Okés, Bede? Jó, Okés, szia, Bede. Hallotod ezt? Igen. Kocsiban ülnek. Igen, hallottam. Fú, de valami ez az ember. Kicsit elszámoltam az időt, mert szerintem lehet, hogy beérnek minket, ameddig mi ott szórakoztunk, úgyhogy meg kell indulnom, ezért rohantunk ennyire a kocsiig. Most az előbb is felhívtak, hogy de oda kell, akkor oda megyünk, akkor nem. Hívtam a segítséget, úton van, lemondanám, az már köcsökség lenne, úgyhogy majd szépen meglepődnek. Puszikálok titeket. Osztozunk akkor 100 000. Vagyok olyan fáradt. Elkezdtük a cél. Mi a Időtitek el, hogy melyiküket fogom elsőnek megverni. A győztes verés kap, vagy mi van? Várjál, Balázs, nehogy meglátszódjon a véred a fehéren. Hogy? Az a helyzet, hogy bennetek nincs meg ez a győzelmi vágy igazán, erre jöttem rá. Bennem volt, ilyen kényelmesedtem el a régkondiba, a bőrülésbe. Mi robbant le ebbe? Semmi. Hogy nyílik ez? Sehogy. Nem elektromosan? Nem. Azt meg akkor ti jártatek? Kamilla ez hogy lehetsz ilyen? Neki mi baja van? De tényleg, mi történt? Balázs, kurvára fáradt vagyok, nagyon-nagyon. Jó, akkor nyeljétek le azt a 100 000-et, jó? És akkor tietek felőlem. Jó, ne nyűszöled meg akkor a társadat. Gyere ide, lassítod be. Ó, az újabb! Mi volt? Kocsiban nézd bele, kilométerórát. Ott van, 511. Hogy ez így ilyen elektromosan ki is mutatja, hogy hány kilométer. Igen. Nem ilyen, ami így átforog. Nem, ezt nem lehet. Ezeket úgyhogy Na mindegy. Szóval igen, ez itt az instájuk. Én ugye mind a harmadikat követem. Na de most ennyi lett volna ez a videó. Ha tetszett, lájkoljátok és iratkozzatok fel. Sziasztok!